Köszöntöm a Körös TV nézőit és mai vendégemet, Berecz Zsolt Miklóst, a Jász-Nagykun-Szolnok megyei közgyűlés alelnökét, akivel a mai témánk egy rendkívül preventív és példaértékű esemény téma, melyre múlt héten került sor egészen pontosan egy 15 fős szolnoki orvoscsoport jóvoltából, akik Csíkszent Imrére látogattak és a helyieket térképezték fel egészségügyileg. Mit tudhatunk ennek a kezdeményezésnek a hátteréről? Hogyan került erre sor? Kezdjük sorkolom, nagy tisztelettel köszöntöm a Körös Televízió nézőit, és köszönöm szépen a meghívást, hogy itt lehetek és beszámolhatok erről a valóban nagyon fontos kezdeményezésről, ami immár több évre visszanyúlik a megyei önkormányzat életében. Akárha a Jász-Nagykun-Szolnok megyén belül végzendő kistelepülési egészségügyi szűrőprogramot nézem, amely keretében minden évben egy kistelepülést leszűrnek a Hetényi Géza kórház dolgozói, orvosai és szakápolói. Ez minden évben megyén belül egy darab települést jelent. Én azt gondolom, hogy ennek is nagyon nagy jelentősége van, hiszen házhoz visszük ezáltal az egészségügyi szűrést, ellátást. De amiről most aktuálisan beszélnünk kell, hisz múlt héten volt az egészségügyi szűrőprogramnak a testvérmegyei vonatkozása Erdélyben, Hargita megyében. A Jász-Nagykun-Szolnok megyei önkormányzatnak, ugye a megyének elég kiterjedt testvérmegyei kapcsolatai vannak, így Erdélyben is, magyar lakta vidéken, Hargitában és Kovászna megyében ők a testvérmegyéink, és látva a belföldi sikerét ennek az egészségügyi szűrőprogramnak, néhány éve úgy döntött a Jász-Nagykun-Szolnok megyei önkormányzat, a megyei közgyűlés, hogy mi lenne, ha ezt az egészségügyi szűrőprogramot szintén a Hetényi Géza Kórház és rendelőintézet dolgozóival egy összefogásban kivinnénk testvérmegyéinkbe, Hargitába, illetve Kovásznába. Az elmúlt évek tapasztalatai azt mutatták, hogy szükség van erre, ezért ilyen váltásban egyik évben Hargitába, másik évben pedig Kovászna megyébe vittük el ezeket a szűréseket, és mint mondottam, a múlt hét folyamán eljutottunk az orvoscsoport, ez a 15 fős delegáció, 5 fő szakorvos és 10 fő szakápoló eljutott 5 nap, 5 munkanapra Csíkszent Imrére, ez Hargita megyében található, ahol egy hétre meg volt hirdetve az egészségügyi szűrőprogram. 5 nap alatt közel 2000, több mint 2000 vizsgálatot tudtak elvégezni a lakosokon a megyéből, Jász-Nagykun-Szolnok megyéből odaérkező orvosok. Én azt gondolom, hogy ennek nagyon fontos szerepe van, hiszen tudjuk azt, hogy nem mindig tudnak a szorvány magyarságban élők, akár földrajzi vonatkozásban, földrajzi adottságok miatt, akár pedig sajnálatosan anyagi okokból időben szakszerű orvosi ellátáshoz jutni, úgyhogy én azt hiszem, hogy külön öröm lehet számunkra, hogy a múlt héten ezek a vizsgálatok Csíkszent Imrén elvégzésre kerültek, és hát láttuk az érdeklődést, mert Csíkszent Imre egy kb. 2000 fős település, és az orvosok beszámoltak arról, illetve a település polgármestere és alpolgármestere, hogy már az első nap akkora érdeklődés volt, hogy még a közeli Csíkszeredáról, ami egy nagy település, ami kb. 20 km van Csíkszent Imrétől, tehát Szeredáról is telefonon szerettek volna bejelentkezni és hozzájutni ehhez a szűrőprogram által nyújtott lehetőségekhez. Azért azt láttuk, hogy nagyon nagy bizodalma volt az embereknek az itteni Szolnok megyei orvosokhoz. Igen, pont kérdezni akartam, tehát, hogy milyen fogadtatásban volt egyáltalán részük, tehát a magyarországi orvosokra mennyire voltak nyitottak, illetve a helyi lehetőségek mennyire szűk mesdjét tárnak így a helyiek számára. Csíkszent Imrén a családorvossal tudtam beszélgetni. Én néhány óra hosszát tudtam kint tartózkodni Csór György alelnök társammal. Szerettük volna mindenképpen megtekinteni, hogy mennyire gördülékenyen, mennyire jó hatásfokkal tud működni ez a szűrőprogram ebben az 5 napban. Fantasztikusan rákészültek, nagyon pontos adminisztrációval készültek, és a családorvosok folyamatosan figyelemmel kísérték. Mi sem mutatja azt jobban, hogy milyen bizalommal fogadták
a kinti magyarok, a szolnoki orvosokat, mintsem, hogy azt mondták a család orvosok, hogy olyan emberek is eljöttek az orvosokhoz, a szolnoki orvosokhoz, akik azelőtt sohasem jártak a család orvosnál. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez önmagáért beszél. Egész Hargita megyében egy komoly beszédtémát jelentett ez, hogy a Jászlikun-Szolnok megyei orvosok megjelentek a Hargitában, és nagyon fontos, hogy mi erről itt beszélünk az anyaországban, és a lakosságot tájékoztatjuk, de azt hiszem, hogy sokkal fontosabb megemlíteni azt, hogy kint is nagyon nagy sajtónyilvánosságot kapott ez az esemény, és én el is hoztam magammal lokálpatriótaként, amire nagyon büszke voltam. Az egyik ez a Hargita népe magyar nyelvű újság, napilap, aminek a címlapján, azért címlapra kerülni nem kis dolog, és a címlapjára kerültünk, hogy magyarországi orvosok végeznek ingyenes szűrővizsgálatot, de ugyanígy elhoztam magammal azt a csiki hírlapot, aminek szintén a címlapjára kerültünk, magyarországi orvosok kezében címmel. Én azt gondolom, hogy amikor két ilyen napilap, nagyon olvasott napilap foglalkozik ezzel a témával, az mindenképpen biztosít arról bennünket, hogy nagy az érdeklődés, de hát elsősorban természetesen ezt az emberekért csináltuk, és támogatja a megyei önkormányzat, hiszen ennek az utazási költségét a megyei önkormányzat finanszírozza, és itt kell megköszönnöm a megyei Hetényi Géza Kórház és Rendelőintézet dolgozóinak, akik nagyon önzetlenül és áldozatkészen azt mondták az első szóra, már évekkel ezelőtt is minden évben, hogy igen, ők jönnek és szeretnék ezt csinálni. Én azt gondolom, hogy ezért csak komoly köszönettel tartozhatunk nekik. Mit tudhatunk erről az orvosgárdáról? Kikből tevődött össze, illetve milyen szükséges területek vannak, amikor nyilván nem csak egy vérnyomás mérésből tevődött össze az, hogy egy helyi lakosnak az egészségügyi állapotát feltérképezzék? Az első pillanattól kezdve látszódott, hogy egy nagyon-nagyon jól összerakott rendszerről beszélhettünk. A lakosság legelőször egy kardiológiai vizsgálaton esett át, itt egy EKG-t készítettek, kardiológus szakorvos vizsgálta őket meg, leletet kaptak, amivel utána ott az ottani családorvoshoz mehettek tovább. Tehát nagyon fontos megemlíteni azt, hogy ez nem egy öncélú vizsgálat, nem egy öncélú tevékenység volt, hiszen azokat a diagnózisokat, amiket az orvosok megállapítottak, azokat hivatalos dokumentációban meg is kapták a betegek, és azzal mehettek tovább. Tehát említettem, hogy kardiológus az egyik legfontosabb, azt gondolom, az egészségügyben a kardiológiai szakvizsgálat megléte, és ezért is gondoltuk úgy, hogy ezt mindenképpen kivisszük. Emellett volt gyermekorvos, aki a gyermekeket vizsgálta. Itt fontos elmondani a prevenciós jelleget, komplett osztályokat. Öröm volt látni azt, hogy felismerték a prevenció jelentőségét a település vezetői, Csíkszent Imrén és az iskolai vezetés, pedagógusok, mert komplett osztályokat hoztak. Akár, és akkor itt tovább mennék, fogászati vizsgálat volt, mint mondottam, gyermekorvosi vizsgálat, bőrgyógyász vizsgálat, neurológus szakorvos volt kint, és azért tényleg azt gondolom, hogy fontos arról beszélni, hogy amikor egy egész osztály elmegy, és ezen a szűrővizsgálaton átesik, akkor azért a prevencióra is fel kell hívni a figyelmet, mondjuk egy fogorvos tekintetében, amikor láttam azt, vagy láttuk azt, hogy például a helyes fogmosásra a gyermekeket hogyan tanította és próbálta őket segíteni. Mindemellett az, hogy ennyi szakorvos és szakápoló ott volt, az összefogás kapcsán, ami a megyei önkormányzat és a Hetényi Géza Kórház orvosai között és vezetése között létrejött, azért fontos megemlíteni a civil szférát is, hiszen a Béres gyógyszergyár, a szolnoki Béres gyógyszergyár egy közel 500 ezer forintos vitamin csomaggal járult hozzá ennek a programnak a sikeréhez. Tudjuk azt, hogy a vitaminok és a táplálék kiegészítők milyen drágák, és hogy ebből egy nagyon komoly csomagot tudott kivinni az orvos delegáció, amit a település lakossága megkapott. Emellett egy másik civil segítség, a szolnoki Stadler cég pedig egy EKG készüléket ajánlott fel, és ezt megkapta a családorvos, úgyhogy innentől kezdve Csíkszent Imrének egy EKG készüléke is van. Én azt gondolom, hogy ez akár életmentő is lehet, és nekünk pontosan az a célunk, hogy segítsünk, és életeket mentsünk. És itt azért meg kell említeni, hogy a létjogosultságát mi sem mutatja jobban ennek a szűrőprogramnak, hogy például a bőrgyógyász beszámolt arról, hogy már az első nap sajnálatosan olyan daganatos elváltozásokat fedeztek fel, diagnosztizáltak, amiket nagyon gyorsan kezelni kell. És én azt hiszem, hogy ha már csak egy
élet is, egy életet is meg tudunk így ezáltal a szűrőprogram által menteni, akkor már nem volt hiába való a megyei önkormányzatnak ez a kezdeményezése. És milyen egyéb eredményekkel tértek haza, milyen rálátás volt? Egyáltalán ezt a régiót lehet-e úgy jellemezni, hogy vannak-e olyan hiányosságok, olyan egészségügyi területek, amiben ők gyengébbek? Látva azt, hogy főleg a kis településeken, a kis falvokban milyen nehéz anyagi körülmények között élnek emberek, nem biztos, hogy mindenki meg tudja engedni magának, mondjuk a gyermekét elviszi azonnal egy ilyen vizsgálatra. Itt viszont házhoz vittük ezt a szakorvosi ellátást, és én bízom benne, hogy nagyon sok mindenkinek tudtunk ezáltal segítséget nyújtani. Tudjuk, hogy ezzel a problémát önmagában globálisan nem oldjuk meg, de a testvérmegyei kapcsolatoknak azt hiszem, hogy egyik nagyon fontos kérdése, hogy miben tudjuk egymást segíteni, amellett, hogy kulturális és sok szálon kapcsolódunk egymáshoz, azért a felelősségvállalás, az egymás iránt érzett felelősségvállalás egy nagyon fontos kérdés, és az egészségügy, az emberi élet, az emberi egészség egy olyan fontos kérdéskör, amiben ha tudunk egymásért tenni, akkor mindenképpen ez szükséges. És hát ha globálisan nem is tudjuk megoldani ezt a problémát, de azért helyileg egy-egy ponton mindig tudjuk ezt kezelni, és azért ez egy nagyon jó érzéssel tölti el az embert. Hát és nyilván nem elvetendő, hogy az egészségnevelő hatás, tehát már ha a jövő generációját is nézzük, tehát már beléjük is plantálni kell. Közel 300 gyereket is sikerült megvizsgálniuk. A gyerekek hogyan fogadták ezt az invitálást? Nyilván a gyerekek még a prevenció szó jelentését nem biztos, hogy olyan mértékben fontosnak tartják, mint mondjuk a felnőttek. Szerintem nincs olyan, vagy nagyon kevés olyan gyermek van, akinek ha azt mondják, hogy most be kell ülni egy fogorvosi székbe egy vizsgálatra, akkor egy kicsit nem rezzen meg, és nem kezd el egy picit félni. De itt azt tudom elmondani, hogy a gyerekek nagyon bátrak voltak, ők is egész pontosan látták azt, hogy az ő érdekükben van ez, és bizony hosszú távon kezelni kell ezeket a fajta esetlegesen kezdeti stádiumban lévő betegségeket. Ugyanígy a felnőttek esetében is láttuk azt, hogy a neurológiai szakrendelésen a szűrőprogram keretében volt olyan beteg, akivel a doktornő nagyon alaposan akár 40-50 percig is foglalkozott, hiszen ez nem egy látszat vizsgálat, hanem ténylegesen azt szerettük volna, és az orvos azt szerette volna, hogy ez egy tényleges diagnózist, amennyire egy ilyen idő intervallum engedi, egy tényleges diagnózist állítson fel, amivel aztán tovább tud esetlegesen menni. Szóval a gyerekek kapcsán mindenképpen nagyon fontos volt az, hogy a diagnózis megállapítás mellett egyfajta megelőzésre is sor kerülhetett, például a fogászat kapcsán. Mindez hogyan tudták menedzselni? Azért 2000 embert leszűrni, megvizsgálni, azért nem két perc. Milyen forgatókönyv volt erre, mi volt a metódus? Ezt is fantasztikus volt látni, hogy amikor megérkeztünk Csíkszentimrére, a falu minden fontosabb helyén és intézményén ki volt plakátolva, hogy érkeznek a magyarországi szolnoki orvosok, tehát a település már előre készült. Én azt hiszem, hogy ez csak így lehet, hogy megfelelő rendezettséggel működjön. És a hét elején még úgy tűnt, hogy akár a közeli kis településekről tudnak fogadni máshonnan is embereket, azonban szerdára, amikor látták azt, hogy a lakosság számára annyira népszerű ez a szűrővizsgálat, és egymásnak azért, mint faluhelyen vagy kistelepülésen még ez jól működik, hogy szájról szájra adták egymásnak a hírt, és azt, hogy a magyarországi orvosok milyen kellő szaktudással és milyen odaadással vizsgálják őket, akkor azért egyre többen megjelentek Csíkszentimréről, és például szerdán már vissza kellett mondani azokat az előzetesen bejelentkezett más településről érkezett igényeket. Úgyhogy azt gondolom, hogy mindenképpen alátámasztott az, hogy Csíkszentimrén azaz az orvoscsoportot járt. Tar Gyöngyi, a Hargita megyei közegészségügy igazgatója rámutatott arra, hogy igazából a szűrésnek akkor van értelme, hogyha ennek van folytatása is, de már igazából amiatt megérte, hogy a magyarországi orvosokhoz nagyobb bizalommal fordulnak a helyiek. Hogyan kívánják ezt folytatni, milyen jövőkép lebeg önök előtt? Jelen pillanatban a teljes megyei önkormányzat, illetve a megyei közgyűlés elnöksége is egyetért abban, hogy erre a programra szükség van, van legitimációja ennek a programnak, ennek az egészségügyi szűrőprogramnak, mind a belföldi vonatkozást, mind pedig a testvérmegyei vonatkozást érintve, úgyhogy amikor készülni fog a jövő évi költségvetés a megyei önkormányzatnak, én azt gondolom, bár nem lehet előre látni, de én úgy vélem, hogy mindenképpen szintén beleszállítva ez a költségvetés
kijelentésben, hogy jövőre is ezt meg kell valósítani. Azt hiszem, hogy az elnökségben és a megyei önkormányzatnál mindenki elkötelezett ebbe az irányba, mert látjuk azt, hogy ez egy nagyon-nagyon nemes misszió és nagyon-nagyon-nagyon jó cél, és azért mindemellett a testvérmegyei kapcsolatokat azért fontos ilyen módon is ápolni. És a közeljövőben hogyan ápolják ezeket a kapcsolatokat? Van-e valamilyen apropó, amire felhívná a Körös TV nézőinek a figyelmét? Valóban aktualitása van a testvérmegyei kapcsolatoknak a szűrőprogramon túl is, tekintve, hogy szűk egy hónap múlva, május végén rendezzük meg a Challenge nevű sporteseményt, ami szintén hosszú évekre, azt is mondhatnám, hogy évtizedekre tekint vissza, amelyben a testvérmegyéink diákjait, középiskolás diákjait hívjuk egy sportvetélkedőre. Ez forgó rendszerben minden évben másik testvérmegyében kerül megrendezésre, tavaly például Durham megyébe, Angliában került ez lebonyolításra, és sikerült úgy megszervezni, hogy a Tiszazug lesz idén, aki otthont biztosít ennek a rendezvénynek, és azon belül pedig Cserkeszőlő lesz. Azt gondolom, hogy Cserkeszőlőn minden adott, minden feltétel biztosított ahhoz, hogy egy nagyon-nagyon vidám, jó hangulatú sportesemény történjen, mert azért amellett, hogy itt tényleg a versengésről, a sportversenyek hangsúlyosságára hívnám fel a figyelmet, azért amellett itt barátságok, sportbarátságok szövődnek, és ezzel is erősítjük a testvérmegyék közötti fiatalság kapcsolatát. Idén a testvérmegyék közül Durham, tehát Angliából Durham megye fogadta el a meghívást, illetve Kovászna megyéből, tehát Erdélyből, megint az erdélyi testvér kapcsolatokat is ápolva, három napon keresztül egy nagyon nemes, baráti sportvetélkedőre kerül sor, ahol valóban bízom benne, hogy barátságok, nagyon jó kapcsolatok szövődnek a sport szeretete és öröme mellett. Úgyhogy ez a tavasz, ez abszolút a testvérmegyei kapcsolatok ápolásáról szól többek között, és erre igyekszünk a jövőben is nagy figyelmet fordítani. És zárszóként, hogyha alelnök úrnak megkérdezem a benyomását, miért volt jó részese lenni ennek a szűrőprogramnak, hogy érezte magát Erdélyben? Nagyon rövid időt tudtam eltölteni, azért Erdély egy olyan hely, ahol nagyon sok-sok napot el lehet tölteni, hogy az ember töltekezzen a hangulatból, amit Erdély nyújt. Ez a néhány óra, amit kint töltöttem, ez tényleg csak arra volt elég, hogy a szűrőprogram sikerességét, folytonosságát, felkészültségét meg tudjam nézni, és egyfajta közvetlen kapcsolatot tudjak teremteni Csíkszent Imre település vezetőivel, az ottani emberekkel, hogy mégis milyen hangulatban fogadták a delegáció, az orvos delegációt, illetve mindenképpen szerettem volna személyesen is megköszönni a megyei önkormányzat nevében az orvosoknak és a szakápolóknak, akik valóban nagyon önzetlenül és nagyon nemes lélekkel tudásuk legjavát adták, hogy a szórvány magyarságban élő embereket ebben az egy hétben leszűrjék, úgyhogy ezúton köszönöm nekik még egyszer, mert nem lehet elégszer megköszönni, úgyhogy köszönöm nekik még egyszer, és hát valóban jó érzés volt azt látni, hogy ennyire bíznak az orvosokban, bíznak az ápolókban és a szűrőprogramban, pedig én bízok, hogy a jövőben is folytatódni fog és sikeres lesz. Hát legyen így, és nyilván mi is azért forszíroztuk ezt a témát, mert látunk benne hírértéket és üzenetet. Reméljük, hogy a Körös TV nézőinek is iránymutatásképp szolgál, és reméljük, hogy sok ilyen programban részt vehet akár ön is, illetve az önkormányzatnak még sok sikeres kezdeményezése lesz. Köszönjük, hogy velünk tartottak, és tartsanak velünk legközelebb is. Viszontlátásra! Viszontlátásra! Köszönöm szépen!